Hát sziasztok, ez itt a hülyeségek tárháza. Jó hírem van. Az az a jó hír, hogy a haverom visszatért. Hát a töltője még szerintem nincs meg, de hát mikrofonja bezzeg az van. Itt vagyok, hello, sziasztok, Frost vagyok. Jó tudjuk. Szevasz Frost, neked is. És hát mit mondjak még? Mindegy. Nézzétek azt, hogy én ezzel a laggal hogyan biciklizek. Nézzétek végig. Azaz, nézzük végig, az biztos, igen. Frostnak is átküldöm azt a retek képernyőt. Pillanat, vágás. Oké, már tölt be. 29 FPS. Ja, amúgy itt vagyok, bazd meg, miért nem nyomtam ki a vágást? Na, kövessük ezt. Bazd meg, ez egy kicsit kurva halk lesz. Mert ugye levettem a játékban a hangerőt, de még így is hangos, hogy ha nincs bekapcsolva az a retkes Skype, de most, hogy be van kapcsolva a Skype és beszélgetek a haverommal, ezért a játék most kurva halk lett. Halló, szerinted én szerintem levideózom, hogy most nekem milyen lagos, hogy te itt most mutatod nekem a képernyőt, és felrakom YouTube-ra. Zsír. De először ezt a videót én rakom fel a videót, jó? Oké. Na, Hát elbicikliztem. én Frost vagyok, és hát igen, még másodszor köszönök be egyik videóba, és másodszor egy másik videóba, mármint először. Jó, tudjuk, bazd meg, Hát nem kell beledumálni. Tudjuk, bazd meg, tudjuk. Én most itt levideózom, hogy milyen lagos itt, hogy megy. De le van szarva, hogy milyen laggos. Los Santosba. Oké, ennyi lett a videót, császtok. Milyen laggos, inkább a játékéményt nézzétek, ne a grafikát, meg azt, hogy milyen FPS élmény, ne azt nézzétek ám. Játékélmény, ez az 1 FPS, yeah! Ez nem egy FPS, 20 nekem az van. Egy képkocka a másodpercenként van nekem. Na, most merre megyek? Szerintem hogy most egyet keringeni fogok, mint gólyafos a levegőben. Ha, nagyon vicces. Na, Szonya. Én ahogy el fogom kezdeni a Sonic Generations végigjátszásom mindjárt. Shit, spoileroltam, na mindegy. I can fly. És ez a Sonic Generations végigjátszás, ez most mod nélkül lesz, utána lesz a modok végigjátszás. Úgyhogy, na. I believe I can fly. I believe I can fuck the sky. Amúgy látod, hogy én repülök? Igen, de le fogják bannolni ezért a channel. Na, az... Amúgy nem fogják, úgy tök mindegy. Mert csak át kell állítanom a Steamen a Sonic Generations-ot, hogy ne legyen modos. Ez kurva szar lenne amúgy ám, hogy letiltanák a csatornámat csak egy kurva zene miatt. Hallod, amúgy észrevetted, hogy a telefonommal megoldottam azt, hogy 15 percnél hosszabb videók legyenek a csatornán. Wow. Csináltam egy sokszor 360 fokos ugrást. Oké, én most kivettem a modokat a Sonic Generations-ből, úgyhogy ezután a videó után lesz egy videó, hogy Sonic Generations Green Hills-on végigjátszás, mert spoilerolok, mert nem tudom miért. Természetesen velem, bazd meg. Jó, nem minden részben leszek benne. Sőt, szerintem a Sonic Generations-nek a nagyja az külön lesz, szerintem, nem tudom miért, de úgy érzem, hogy külön lesz meg. Egyszer-kétszer ránézel San Andreasra? Hogy én mit játszok itt? Ránézel? Hát de meddig fogsz te most itt videózni, San Andreas, mert én most el szeretném kezdeni a Sonic Generations végigjátszást. Azt tudja, szerintem az első rész az legyen közös. Oké. De akkor újra kéne kezdeni a videót. Hát, de bazd, miért kezded újra? Mert úgy jó. Hát akkor nem köszönök be kétszer abba a videóban, és akkor nem lesz ugyanabban a videóban hülye végigjátszás. Nem kell.
Szerintem annyi szó beköszönhetsz, ebben a videóban annyi szó beköszönhetsz, ahányszor akarsz, engem nem érdekel. Csak hát na. Jó hosszú videó lesz, na mindegy. Remélem a 10 perc elég lesz hozzá. Hát Mindegy, akkor de elindítom a Sonic Generation. de ellokkoltam azt, hogy 15 percnél hosszabb videók lesznek, de a Bandicamednél nem. De elküldtem azt a linket, és akkor... Hát a Green Hills-on 10 percnél gyorsabban simán átviszem, úgyhogy remélem bírja a gépem azt, hogy vigye, hogy videózok a Sonic Generations közben, mert ha nem, az úgy rossz lenne. Az ciki lenne. De hallod, én most biciklizek már kb. Vagy nem tudom, 5 percre biciklizek így kb. És szerintem több is lehet az már. De már rohadtul fáj az ujjam. És elütöttem egy nőt. Tudom mit, én inkább Minecraft Survival-t fogok videózni, ami az 10 perc nem lesz elég, úgyhogy nem. De elküldtem azt a linket, és akkor ott van, hogy adminisztrációs futtatás, mi a tököm, és akkor úgy majd beírod oda az e-mailed, és akkor jó van. De nekem nem működik, az a hülye link azt írja, hogy a fájl, amit próbál letölteni, az többé már nem elérhető. Hát az fasza. De én onnan töltöttem még le, áprilisban. Akkor keressél linket, bazd meg. Nem fogok mindent helyetted megcsinálni. Én szerintem letöltöm az OBS-t és én live-ozni fogok, mert a live az nem laggol annyira, mint OBS-en a videó. De benne leszek a live-ban, bakker. Tudom én. Nem akarsz benne lenni egy live-ba? De benne akarok lenni a live-ba, csak én mással játszok. Oké, nem érdekel, én most Minecraft Survival-özni akarok live-ban, mert nem tudom. Vagy Cségó, vagy Sonic Generation, fogalmam sincs én most. Minecraft bazd meg, Minecraft bazd meg, Minecraft bazd meg, Minecraft bazd meg, Minecraft bazd meg. Igen, Minecraft-ozni akarok, most ahhoz van kedvem. OBS-sel live-ozzá, de az első live-ban természetesen benne leszek. A hülyeségek tárháza első live, nem tudom mikor lesz. Meg most szerintem a saját channelbe is fogok cuccokat felrakni, mert most már van mikrofonom. Tényleg ilyen bejelentő videót kéne csinálni, hogy van mikrofonom, de az nélkül kéne, mert az a saját channelem. Ja, mondjuk az igaz. De benne lehetek. És ott már van elvileg 16 subscriberem, ami nekem elég sok. Nekem meg több subscriberem van. Tudom, neked 15-tel több. Mi 15-tel több? Már 38 feliratkozón van, neked meg csak 16, hát elég noob vagy. Pedig te előbb is kezdtél, mint én. De neked több videód van. Én alig töltök fel videót, hagyjál már végén. De te előbb kezdtél. De van vagy 100 videód, hallod? Több mint 100 videón van, az csak egy tény. Bazd meg, az csak egy tény. De te sokkal előbb kezdtél, mint én. Neked kéne lennie több videót. A te csatornát... Na. De volt olyan, hogy egy hónapban felrakok egy videót, vagy annyi se. Nekem csak 2 hetes kihagyásom volt, az volt a leghosszabb kihagyásom, hogy 2 hetet nem videóztam. Most, hogy így lett új mikrofonom, meg headsetem, meg minden, most így szerintem sokkal gyakrabban lesznek a videót, mondjuk így. Hát nyáron, főleg akkor van... Esetleg, ha úgy érzem, esetleg egy nap több. Bár mondjuk nekem nyáron úgy volt, az első nyaramon, bármint az első videós nyaramon úgy volt, hogy minden nap egy videó volt, de aztán az összeváltozott. Hát amúgy a Jacksepticeye az amúgy, a Jacksepticeye 16 milliós youtuber, aztán egy nap valami 4 videót rak fel. Az igen, de hallod? Nyáron úgy, az előző nyár úgy volt, hogy én még csak egy nap egy videókat rakok fel, tavaly őszben meg már úgy volt, hogy hetente rakok fel videót, utána meg az volt, hogy amikor úgy jött, akkor változó volt már utána,
És hát így maradt, hogy változó, hogy mikor lesz videó. Launch OBS Studio, Bandika, menjél innen ki. Bandika, menj mindenki, bazd meg. Amúgy ezt felfogod, hogy ez megy a videómba. Én mindig veszem amúgy. Körbe biciklizem Los Santoszt és vidéket. Jó, lehet, hogy nem teljesen, de megpróbálom körbe biciklizni. Hallod? Az a durva, hogy a biciklivel gyorsabban lehet menni, mint az autóval, lol. Halló? Hello? Itt Hello? vagy? Igen, itt vagyok, csak beállítom az OBS-t. Oké, de ha live-ban én benn leszek. De tényleg majd kéne San Andreas live-ot is Csak rendezni. be kéne állítanom a stream kulcsomat, mert be kéne állítanom, mert nem tudom. Hallod? Hogy nekem is kéne több live-ot csinálni, mert nekem eddig csak egy live. Oké, most a közös channelünkben én most kijelentkezek, és akkor bemegyek a saját channelembe, és akkor ott beállítom. És akkor ott benne leszek abba a live-ba, lol. Nem, én akkor lerakom. Nem, bazd meg. Legalább a második live-odba engedjél be. Akkor én is beengedlek az én második live-omba. Ami nem Neked már volt már live-od? Igen, egy game mode live-om volt, de az olyan kurva laggos volt, és ez csak fél órás. Na bazd meg, ki mondtad az igazi nevemet. Ádám, bazd meg, kikukorékolod a nevemet, Ádám. Na jó van, én is kikukorékoltam a te nevedet, szóval... Tök mindegy. Tök mindegy. Na, nekem egy újabb biciklit. Ez kék. Ez a bicikli egy kék. Mint a torta angolul. Nem. Azt mondja mountain bike. Mountain bike, jó. Zöld mountain bike, Grove Street-esek vagyunk, lol. I believe I can fing a végen. Hallod, már nagyon fáj az ujjam amúgy. Ja. Majd... De már több percét Még nyomogatom. később, én most De már több percét nyomogatom a dupla fét, csak azért, mert biciklizek. Kaptam egy csomó kommentet erre a másik videómra. Ó, Hungary Ball! Melyik? Ó, Hungary Ball írt nekem egy kommentet. Na jó, olvasd, de az a haverod. Nagyon jó, az hangolod. Hát azt mondjuk észrevettük. Na jó, átmegyek San Fierro-ba. San Fierro, érted? Érted? San Fierro. Pingos, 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 pingos. Pingos, pingos. És átmentem a fán. Átmentem azon a kurva fán. Retkes, retek. Érted? Fa, retek. Halló, itt vagy egyáltalán még? Itt vagyok, de mindjárt le fogom tenni, mert amúgy is... De nem Nagyon... már le, bazd meg, hadd legyek már bent a második live-odba. Majd később csinálok live-ot is, mert most mennem kell el. Na, Bazd meg, akkor miért nem tudod úgy tartani, hogy nem rakod le? mert nem akarom. De bazd meg, ne szívassál már. De akkor nem lesz... Nem tudok kivel beszélgetni. Nézettséggel nem lehet. De jó Isten!
De hallod, nekem már több mint 2000 megtekintésem van összesen. Nekem van... Ó! 1016 megtekintés. És 18 feliratkozó. Ó, gyűlünk, gyerekek, gyűlünk. Hát akkor bakker, akkor csináljál majd live-ot. 1000 megtekintéses live-ot, amiben benne lehetek én. Nem. Na idén megyek. Csá. Csács. Befagyott a GTA. Ja, nem fagyott be. Hú, hát akkor most már, ha már itt vagyok, kérde biciklizem San Andreast. Addig is nevetelik a bicikli tapasztalat. Oh. Holy shit! Jaj, gyerünk már, bazd meg, nem igaz, hogy nem férsz egy biciklivel. Ezt nem férsz fel egy biciklivel, bazd meg, ilyet. Fú. Hát ez epic vlog. They found me! Olyan kemény módon nyomogatom a dupla B-t, hogy már fáj az ujjam. Hey, use your damn eyes! Nézzük San Andreas, bakker! Hogy még mekkora menők vagyunk, és itt hagyott engem egy balfasztársam. Mert ő megteheti. De én is megtehetem azt, hogy most nem teljesítem ezt a channelt. Challenge. No use picking fights here, son. Come on, damn it! I usually don't like to socialize with you, mind. They're moving for Apollo moves you! Hozzá. Az csak egy nagy dolog, de az már... Az jobban... Az már... Look at those nalgas, homie. Fáj. Fú. Az igen. Majd visszanézni a videót. Azt vissza kell nézni. Azt bizony vissza. Átugrottam a taxit, elütöttem egy rendőrt. Elkezdtem biciklizni a járdán és átmentem a bokron. Elütöttem a járófelületet. Neki mentem egy autónak. Áthajtottam a lampa mellett. És elüttem egy rendőrt és elvesztettem az izmomat. Leszálltam a motorra, de előtte hívtam egy embert, gyere megfajtás. We gotta put Out of my way, I'm late for a whack. ¿Qué pasó, güey? Várjál, ez egy challenge, Shit, ezért I need meg to go to fogom the pawn shop. It sucks. teljesíteni kell. Felbicikliztem a hegyen. Közben láttam fájtőságot. Vízárok, de én is tudok biciklizni. Nincs tudom, hogy nem. Használtam a punch-stoppert, és utána kimentem, felveszáltam a biciklimet, estem. És a biciklimet, előtte mentek a goszkocsik, hát ez egy kicsit
chopper. Man, get the step. És egyszer találtam ott valakit, aki egy ninja akart lenni. De sajnos lelőttem, mert nekem nagyon nem akart. Meghalt, átmentem a hulláján, visszamentem a bicik. És elmentem egy edzésre, bementem a konditerembe. Darling, please. És ezeket Ain't a you dolgokat surprised? I got a gun. és utána azokat így. Ezek nem mi az, hogy jötted, hogy elfutottam hol? Mondjuk ez egy 2004-es játék. Legyőzzük ezt a barmot, abba én biztos vagyok. Legyőzhetnék. Legyőzted. Absorb with the eyes, young student, and you will learn. Stopper. Strike like an atomic cobra. You know you fucking went. Megöllek téged. Nothing clever here. Just kick 'em while they're Nem down. értem ki beszél, de mindegy. Become the avalanche and bury your opponent. Két rossz írt. Na jó, van egy pillanat. Befutott picsába. Legyőzöm ezt a Come on, fight barmot. me. Legyőztem a barmot. Jaj, most nem tudok It's visszaírni. your funeral, asshole. Nem tudok visszaírni. Nem tudok visszaírni. De várj egy kis vágás. Hát ő most biztos nem jön vissza, ezek a barmok meghaltak. Most már megjön vissza. De most már tényleg nem tudok válaszolni, mert neki live-ja lesz. Nézzétek meg, amikor ezt a videót csinálom, addigra ő már elkészítette. Ez a garázsba, vagy mi a Channel. Ja, hát az tényleg garázs. Mi a faszom legyen most? Itt van a garázs, nem tudok belemenni, de itt van pár dolog, szóval biciklizünk be egy kicsit, bakker. Hát erre nem lehet számítani. Hogy itt van énekelni, és előzően motorát, de utána a cseleket folytatni kell, és az ablakot ki is kell törni már. Mondom, ki kell törni. És nem sikerült az ablak kitörése, mert én egy béna vagyok, de mindegy is. Mert elmegyünk ide, és biciklizünk itten. Reméljük, hogy nem jönnek, mert itt vagyok a sínekkel. Kicsit úgy érzem, hogy ez Na, szóval kicsit úgy érzem, hogy ez egy kicsit kipixeles. Ezzel nem tudok, szóval itt meg kell leszni. És ez lesz. Hát jó van. Legalább valami. Eltűnni a Afrikában. Yeah, got blood in your face, huh? Officer, A kurva eső miatt. doing there? Hey, look out! Ow, that could have... Nem. Most mi a faszom? Hey there, my good man. Careful! Ugrottam, elkövetem a taxit, de előtte váltok egy kis időjárás még ma. Hát akkor a taxit nem fogunk követni, de ide szívesen megyek. Mi a faszom lesz itt? Nyugi, már végig játszottam a játékot, de még mindig vannak benne rejtélyek. Mindig vannak rejtélyek. Kéne vinni, mert azt akartam követni.
Na de menjünk föl a lépcsőben, már unatkozok egy kicsit. Menjünk. Mi faszom lesz itt? Két tudja már bazd meg is van. És egy kicsit pixeles a fű. Hú, ez a rod. Ez kurva jó. Ha már kiírtam magamnak egy challenge-et. Csináljuk akkor végig. Hát az igen szívcség, gratulálok, ezt is sikerült végre megcsinálni. Lelezre, ez nem lehet. Hát bakker, akkor itt leesik egy picit. Na a hajóra biztos nem fogok elmenni, mert az egy kicsit nehéz lenne biciklivel vizelni. Hát, már megérezted, hát én persze és a biciklizési tapasztalatom maximumot elértem már végre. De attól még a challenge tart, és át kell mennem Las Venturasba. Még akkor is a vidékekben nem jártam. Na, egy pillanat, ha nem jártam még? Ja, hát de a reptéren én már jártam sokszor. Most átmegyünk Las Venturasba. Ja, tökömet keres ott ez a szar. Nem mindegy, is átteleportálok. És természetesen a föld alatt landolok. Már nincs sok hátra. Mi a faszom? Megkerültem én ide. Mindegy, és elmenjünk. Védem megy a bedoszba. Ott legalább van valami. És menjünk át. Hát az sok, az biztosíték. És az időt át kell állítani. Lehet, hogy a hangom egy kicsit el le van szarva. Na mindegy. Itt vagyok. Hát ezt nem kell sokszor végig biciklizni, de azért kell. Ott egy motor, de nem azzal fogok menni. Erre fogok kimenni. Hát ez itt nem röppel, mert az két ugyanolyan szöveg. Itt van pár motorról, se hajtok mellettük, mert én megtehetem. Na most. Áthajtottak másodnak, és végig elérkezem. Hát ő van, jó, de azért hadd menjem. Itt leesek valamiért, de nem tudom, hogy miért, mert az jó nekem, de nem értem, hogy mi a faszomat kell repülni, mert nem értek hozzá, biztos. Na, az izomlazom nem ennyi, és itt jön egy és van egy izomlazom Tár, na, ugorjuk át, ezt menjünk át itt ezen, és lassan már átjön évet, mert ezek már kicsit túlzás ilyen ideig. Nem lett eszével a game. Itt van, elmentem én rendben mellett. Végig bicikliztem itt valamit. Nekem jött egy autó, lelőttem meg. Húba! Nézzék előtt és már belehalt elő, és ebbe fogtam egy busz megállót. Nekimentem egy autónak, szembe bicikliztem egy forgalommal. De mindenki csak nézett, hogy megfelelő vagyok. Hú! Na, ez már nem volt benne, ez biztos. Hát ezt is szétlövöm. Mit ér az ott nekem? Hát az biztos nem itt, de itt egy tűzott autóban. Nekem nincs egy motoros. Na, action történt még. Nem itt elmegyek, valamit csinálok még. Let's start! De az én is valamit megdöglöttem, mert Stupid lever! ez nem volt. De miért élek itt Los Santosban újra? És a fegyverreim természetesen elvesztek. Na, akkor lesz velem a gémet. És este. For the grove, dude. We gotta put work in. A challenge-et nem sikerült teljesítenem. Elbuktam a challenge-et. Sajnálom. Enough now. Shut it. A kórház az a Grove Street! Grove Street-é. Ugye folytál? Hey, Kimosabi! I want your bike.
Excuse me. Legyünk szép. Engem te csak ne támadjál meg, bazd meg! Like to share too. Ott van néhány panasz. Oké, ez lesz az én tulajdonom, ez a pár utca. You happy now? Tisztelt Minden győzök mindenkit a shotgunnal, és megfogják ezek a barmok a fejükre. Énekelni még nem tudok, bazd meg, de énekelni bezzeg azt tudok, hát jó van, na. Lőjön a bazd meg, ha tudsz, de szerintem azt tudsz, nem tudsz. De neked próbáld meg, szerintem. Nem voltam, ha, hol van a kibaszott barátom, jó vagy bazd meg, haver, jó vagy. Hey, watch the shoot. Mi a faszomat akarod ott csinálni? Hát tud mindig meghalni. Úgysem fogtok. Meg gondolom jó vagyok. Még akkor sem halálával jöttök rám. Mert a haverom. Köszönöm szépen, haver, hogy már megint segítettél nekem. Gyere ide, haver. That's all you got? Hú, bakker ez. Ebben az ákában kettőt én meg az 700. Mindannyian meghaltok. Mert megöltétek a haveromat. Megöltétek. Mert megöltétek a haveromat. Don't need it now. Bazd meg, elütnek ezek a baromok! Oké, szerintem... Ennyi. Sunshine! Pussy is great from Let's every roll, nation. homie, fam. Better bloody believe it. Do you like young girls? The bastard. You stand up your butt, boy! Kiss my ass, don't make me get out my car. You enjoying yourself? Your rights are history. Fogja, hogy az összes terület az enyém, csak No more? nem ismeritek el. This is, huh? This is... Haver, vigyázz! Haver, vigyázz! That's cool. You bastards are messing with the wrong guy. Ain't a peaceful shift Can I just have once. this? Itt vannak az utolsó macskák. What you saying? Na gyertek, kapjatok el! You're too kind. Erre! Jaj, pak.
like to share too. Nézzétek Thank you. le a polskok. Yeah, I got it. Szerintem abba kéne is, mert az csak egy dolog, hogy rappelni nem tudok, de énekelni azt meg nagyon jól. Azt nagyon jól vágom. Az AK, ez ki van? Az ki van vágva. Boom, headshot. What the families is. Let's get out of here. Az összes halott. What the? You want me to shoot you as well? Te csak ne bántsad a haveromat, én úgy gondolom. Hozzá innen opciája. Target. Mi van? Now, Get out of my way, idiota! you want this to Put the get gun ugly? down. For the Grove, dude. We gotta put work in. Hey, what's up? Moron! It's about That's all you got? No. I serve you the ass. Te velem csak ne szórakozz. De nekem csak nem idéja. Én föl vagyok, de nekem csak nekem te ne idéja. You don't need this no more. I like to share too. Thank you. Yourself. Gun. Na most meg vagyok foglalva. You want a beating? Huh? Huh? Erre. Looking for trouble? Mennyire foglalva. Mentsük el. Dickhead! I hate gravity. So what's been going down? What up, dog? Ez a mi What's cracking? Ez a mi területünk, ti parasztok. Ez a nagy te, ez a mi területünk. Hey, what's going on, man?
Okay, we ready now? Hey, what up? És ez mióta lett vagos terület? What's up, Holmes? Ez mióta vagos terület? Elmagyarázná nekem valaki, hogy ez mióta vagos terület? Where do you go this time, baby? Hey, man, don't be bumping idiots. Better get. What's happening, man? Can I get a swig of that, man? Hey, man, pass the blunt. What's up, then, bitch? Get nasty. Hey, watch it, boy. It's G Street. Hey, let me get a swig. Ah, kocsi. Hey, you think you hard? Oh, yeah. Az igen. Az igen. Silenced. Yeah, them my duck. Hey, this way. Watch yourself, dude. Hey, I'll have that now. Well, Dealt with. Na It's most all you már ez giving is me. a miénk. Hey, homie, get your ass. Vagyis négyen. Stay close, homies. okay, CJ, Hey, families, this way. Köszönöm a figyelmet, a videó lényegében meg